Üdvözöllek! Ebben a videóban egy a képekhez használható hasznos programmal ismerkednénk meg. Ennek az a neve, hogy SageThemes. Ha rákérdésünk, akkor itt van rögtön a legelső találat download. Majd megint download, és akkor a letöltés az el fog indulni. De igazából én ezt már letöltöttem és telepítettem is. Ugye most a telepítését nem nézzük meg, mert az annyira egyszerű, hogy tényleg csak tovább-tovább is. Gyakorlatilag készen is van. Nem nagyon van mit róla beszélni igazából. És akkor ez hogyan működik? Hát, hogyha elvándorlunk egy file kezelőbe, én most már ott vagyok, és kattintunk a jobb egerrel, ugye a Total Commander esetén hosszabban nyomva kell tartani, de itt ebben nem, akkor láthatom megjelenik a SageThemes menüpont, és akkor hát tulajdonképpen rögtön megjelenik az adott képnek egy ilyen előnézete, és ráadásul látható ez egy egzotikusabb file formátum, ez a Photoshopnak a saját formátuma PSD, de ez működik hagyományos képekkel is, itt van egy JPG kép, jobb egér, és akkor SageThemes, látható rögtön megjelenik az előnézete, de itt egyébként van egy csomó más lehetőség, és például másolás a vágólapra, és akkor be tudjuk vinni egy képszerkesztőbe például, vagy akár Word-be is be lehet illeszteni, vagy ilyen hasonló programokba. Ezt be tudjuk állítani háttérképként is, meg el tudjuk küldeni e-mailben, de tudjuk konvertálni különféle népszerű formátumokba, például JPG, GIF, BMP vagy PNG. Most kiválasztom mondjuk a, hát mivel eleve JPG legyen a PNG, itt van látható, még végez a konvertálás először, és ha jobb egérrel kattintunk, akkor ennél is megjelenik egy előnézet, de nálad valószínűleg nem fog, mert ha most elvándorlunk SageThemes beállításokba, akkor itt a PNG alapesetben elvileg nem lesz kijelölve, megtalálom végre, itt van, ezt akkor be kell jelölni, és akkor oké, okay. Utána már a PNG-nél is megjelenik. Hát ez tulajdonképpen így működik, mint mondtam, ilyen különféle egzotikus file formátumok esetén is működik, például PSD esetén SageThemes rögtön mutatja az adott képet. Most nekem nem fér ki, ezért a háromszögre kell kattintani, menjünk el a SageThemes beállításokba. Itt ami fontos, a képfáj maximális mérete, hogyha ezt meghaladja, akkor nem jelenik meg előnézet belőle. Itt eredetileg 10 MB kell, hogy legyen, én ezt már átírtam 50-re. Meg az előnézet mérete, hát én azt lehet, hogy visszaveszem 500-szor mondjuk 300-ra. Ezt nyilván be tudod állítani a saját igényeid szerint, JPEG minőség, hát a 85% az jó szokott lenni, az még jó minőségű, de jóval kisebb méretű, mint 100 esetén, ami a maximumot jelenteni. Aztán lehet még PNG is, tömörítés, ha jól emlékszem, hogy eredetileg 6-os érték van, én ezt átírtam 9-re, a PNG az veszteségmentes tömörítést alkalmaz, tehát a minőség a képnek az nagyon fog romlani, de a méret a tömörítés által csökken. Illetve meg lehet adni a különféle file típusokat, ami esetén működjön ez a program, hát már jó sokféle, mint láthatjuk a PSD esetén is tökéletesen működik, és abból is lehet konvertálni is például. Hát akkor oké, okay. Megvárjuk, míg a beállításokat alkalmazza. Rendben, és akkor láthatom, hogy kattintok jobb egérrel, SageThemes rögtön megjelenik az előnézete, és most már nem olyan nagyon nagy. Tehát látható, hogy például PSD-t is meg tudjuk nézni, hogy milyen képről van szó, hogy esetleg ez kérdéses volna. Valamint konvertálni is tudunk vele, különféle formátumokból, például a PSD-ből kiválasztjuk jobb egér SageThemes, és akkor abból készíthetünk mondjuk egy JPG-t, mert oda kéne valakinek adni. Olyan formátumban, amit is meg tud nyitni, ami mondjuk a JPG vagy esetleg a PNG, és akkor rögtön itt van látható a JPG megjelent, és hát így nézne ki. Most ez azért ilyen ronda, mert a méret az le van kicsinyítve. Ha picit beleközelítünk, akkor látható, hogy azért ez nem olyan ronda, mint itt, ahogy van. Illetve különféle egyéb file formátumok is elérhetőek, hát konkrétan a JPG, GIF, BMP és a PNG. Valamint ahogy mondtam, ezt ki lehet másolni a vágólapra, és akkor be lehet illeszteni valamilyen képszerkesztőbe, vagy Word, vagy ilyen hasonló programba, ahol képekkel lehet dolgozni. Valamint akár háttérképként is be tudjuk állítani Windows asztal háttérképként. Hát ez így működik, egy egyszerű program, de azért szerintem hasznos tud lenni. Főleg ugye a konvertáláshoz, meg esetleg ahhoz is, hogy meg tudjuk nézni az adott képeket. Például, hogyha PSD hozzá van társítva a Photoshophoz, akkor alapvetően elindulna a Photoshop, hogyha megnyitjuk ezt a PSD-t, de hogyha a SageThemes-szal nézzük meg, akkor nem indul a Photoshop, de attól függetlenül megnézhetjük. Meg hát egyéb műveleteket végezhetünk vele.